Na jó, akkor kérek szépen egy paradicsomleves, de Jó. kenyeret is mellé. Számítsad azt oda, hogy most van 10 előtt vagyunk, jó? Ja, jó, persze. Hát akkor csak igazából egy sajtos karajt, 2 feltétel, meg savanyúsággal. Hát igen, nagyon éhes vagyok. Várjál, de ezt is megkóstolnám, ezt a kagylót. Kérhetek kagylót? Kagyló. Nem is a tengerparton vagyunk. De kére, ahogy ne. Mégis ma van az évfordulón, kérhetsz kagylót Jó, is, akkor igen. egy kagylót. Júj, van csokis browniuk. Tudod jó, hogy az a kedvencem. Ja. Szeretnék egy csokis brownie-t is. Brownie? És tudom, ez mi az van. Hogyne? Jó, Desszertnek? fagyival persze, Ja. És ha lehetséges, akkor egy mojitót. Mojitót? Alkoholos? Hát igen, úgy az igazi, hát nem is alkoholmentes. Délbe. Mondom, De 10 előtt vagyunk. Na. De hát most van az De- évfordulónk. Sziasztok, légy tudtok kölcsön adni?